Az ókori Róma legszörnyűbb kínzási módszerei. Amikor az ókori Rómára gondolunk, legtöbbször a dicsőséges hadjáratok, a katonai fegyelem, a monumentális építmények és a civilizáció vívmányai jutnak eszünkbe. A római utak, az akvaduktusok, a törvények és persze a Colosseum. De a fényes felszín mögött ott rejlett egy sötét világ is, a brutalitás, a kegyetlenség és a kegyetlen kínzási módszerek világa. A rómaiak ugyanis nem csak hódítani tudtak, hanem elrettenteni is. Aki vétett a törvény ellen, aki fellázadt, vagy aki valamilyen módon veszélyeztette a rendet, azt gyakran példátlanul szörnyű módon büntették meg. Ezek a büntetések nem egyszerűen a bűnös halálát jelentették, hanem lassú, gyötrelmes kínhalált, amelyet a közönség szeme láttára kellett elszenvedniük. A római társadalom számára ugyanis a kivégzés nem pusztán igazságszolgáltatás volt, hanem szórakozás is. Az egyik legismertebb, és talán legszörnyűbb kivégzési módszer a keresztre feszítés volt. A keresztre feszítés nem csak azért számított különösen kegyetlennek, mert rendkívül fájdalmas volt, hanem azért is, mert nyilvánosan zajlott. A kivégzés menete gyakran korbácsolással kezdődött, amely során a bűnös testét szinte kafatokra szaggatták. Ezután nehéz keresztgerendát kellett cipelnie a kivégzés helyszínére, ahol a katonák szögekkel vagy kötelekkel a keresztre erősítették. A test lassan kimerült, az izmok görcsbe rándultak, és az áldozat végül a saját testének súlya alatt fulladt meg. Ez a halál nem csak fizikai fájdalmat jelentett, hanem megaláztatást is, hiszen a keresztek a nyilvánosság előtt álltak, az elítélteket csúfolták, leköbdösték és megdobálták, miközben azok napokig agonizáltak. A keresztre feszítés tehát nem csupán büntetés volt, hanem elrettentő üzenet mindenkinek. Így jár, aki szembeszáll Rómával.